Ilyen tégladekorációkat fogunk elkészíteni hungarocából. Nagyon egyszerű lesz, aránylag hamar is fogunk vele végezni. Kezdjünk is hozzá. Ez egy 20 mm vastag hungarocállap. Igazából ezt majd hosszában meg fogjuk felezni. 50x100-as téglákat vágunk, ugye beállítjuk. Bekapcsoljuk a gépet. Jó, így maga a tégla szélessége megvan. Ezen kívül le kell vágnunk ugye hosszra is. A tégla festéséhez 3 szín, de inkább 2-t tudunk használni. Egy ilyen piros és egy ilyen mustár sárga vagy okker sárga, én nem tudom. Ilyen. De okker. A pirosból kell kevesebbet önteni, és csak nagyon-nagyon pici vízzel hígítjuk fel. Én nem tudom, hogy ennek ilyen állagúnak kellene ellennie. Lehet, hogy már nem mai. Oké. Na, ennek már jobb a hangja. Csak egy nagyon pici pirosat teszünk bele. És csak egy nagyon kevés vizet. Adunk hozzá. Nem biztos, hogy ecsettel a legjobb festeni. Mindjárt meglátjuk.